Figyelem! Ebben a videóban szó fog esni a dohányzásról, ami nem példaértékű dolog. Megértésüket köszönjük, illetve jó szórakozást! Sziasztok, én Laura vagyok, és mint ahogy a címből is láthatjátok, ma Tibit fogom nektek bemutatni. Alapinformációk. A neve Tibi, a neme fiú, életkora úgymond ilyen 19 éves, és fajból tekintve ugye a szokásos ember-állat keverék, azon belül FT-s. Hogy mi az az FT-s? Füsttüdős. Amit röviden annyit akar náluk, hogy a tüdejüknek a felépítése hasonló, mint a miénk, egy kis eltérése, ugyanis a tüdejükön belül mindkét oldalán van egy bizonyos füsttasak, aminek köszönhetően nem árt nekik a dohányzás, illetve tudnak mérgező anyagokat lélegezni könnyűszerrel, anélkül meghalnának tőle, sőt, a füsttasagok segítségével el tudják raktározni ezeket a bizonyos mérgező anyagokat, és a légzés segítségével fegyverként használni mások ellen. Megjelenése. Szóval, amit visel magán, egy ilyen kék póló-szerűség, így kb. Könyökig élő ujjal, illetve ugye a nyaka tájékán egy kis gardóval, vagy úgy is hívjákkal, amit kívülről kék, belül ilyen lilás, sötét lila, elől ilyen kis lila rombusszal, hátul meg egy hatalmas XD-vel, a derekán ilyen sárga színű övet visel, rajta ilyen kis rombuszokkal, és emellett egy olyan hosszú szárú nadrágot visel, ami boka fölött ér véget, és sötétzöld színű, és barna színű papucsot visel. Magyarul egy két lábon járó ízlésviccem. Habár hozzá kell tegyem ezt is, hogy Tibi egy olyan lakosságból származik, ahol mindennaposak azok a fajta divatok, öltözékek. És emellett világos a bőrszíne, barna színű a haja, illetve ilyen kutyaszerű fülei vannak, és van egy barna színű farka, aminek a végén kis bojt van, vagy nagy bojt, nem mindegy, és sárga színűek a szemei. Személyiség és tulajdonság. Elsősorban kalandvágyó, szeret felfedezni új dolgokat, meg megismerni új embereket. Enyhén szórakozott a személyisége, de emellett van egy ilyen kis bölcs hozzáállása, egy kis bölcs emelkedős énje is, és egy kicsit nagy szájú, az alatt úgy értem, hogy nem fél kimondani a véleményét, illetve nem fél beszólni a legveszélyesebb egyéneknek is. Emiatt ugye néha keletkeznek balhék is, de nyugalom, néha vissza is szokta fogni magát, hogyha vagy a beszólásról, vagy ilyen dolgokról van szó, gyakran meg is gondolja magát, kb. Többször is, hogy milyen szavakat kell alkalmazni. Habár tény is való, hogy Tibi az egy fiatal felnőtt, mind korban, mind agyban, de ennél úgy viselkedik, mint egy tinédzser, legalábbis én úgy fogalmaznám, hogy ilyen tinédzser beütése van. És mivel, hogy itt szoktam megemlíteni, hogy a karakterek miket szeretnek és miket nem, akkor itt megemlítem, hogy Tibi, igen, néha szokott cigizni, de viszont tud a cigi káros hatásáról, ezért igyekszik mérsékelt tartani vele, és illetve érdekesség, hogy a sima cigit azt utálja az íze miatt, helyette inkább manórudat szív, vagy valamilyen alternatív elektromos cigiket. Képességek. Mivel hogy Tibi ő is ilyen félig állatteremtmény, ezért neki is vannak ilyen állatias képességei, mint például szaglás, hallás, tudjátok jól. És amit még nem említettem, az, hogy tanul ilyen harckészségeket, mint például a box vagy a karate, hogyha netán verekedésre kerüljön a sor, akkor meg tudja védeni magát. Megemlítem, hogy nem profi, nem mester, hanem inkább ilyen haladós szinten van, de azért ért ahhoz, hogy ugyan kenje el másoknak a száját. És ami a legfőbb, füsttüdős képességek. Mint ahogy az előbb is említettem, hogy immunis a mérgező gázok ellen, illetve fel tud venni légnemű anyagokat, illetve ugye raktározni is tudja és kibocsátni az ellenfelére,
illetve egyedi füst trükköket tudnak, amit majd egy másik videóban bővebben beszélek róla, és így kb. Ennyi, szóval plusz információk. Tibi hetero, avagy férfi rétére a nőkhöz vonzódik, ambivertált, ami az introvertált meg az extrovertáltnak a keveréke. Van 2 darab uncsi tesója, amiről az egyikről már készült videó. Az apja, ő füstölős volt, tőle ezt az egész fajtáját, habár születése előtt már eltűnt, szóval nem ismeri. Anyja az csak egy ilyen sima, hát ilyen ember állatfülekkel, meg állatfarokkal. És majdnem elfelejtettem, hogy Tibinak van 2 legjobb barátja, akivel mindig együtt lógnak, és róluk is lesz majd karakter bemutató videó. És így a mai napra ennyi lett volna ez a karakter bemutató videó, de még előtt, mielőtt szétszednétek engem a komment szekcióba, hogy dohányzásra tanítom a gyerekeket, meg stb., álljunk meg egy szóra. Elsősorban én se támogatom a dohányzást, és nem pártolom, és az ilyen karaktereket nem olyan célra hozom létre, hogy ezzel támogassam a dohányzást, pont ellenkezőleg ezekkel akarom eljeszteni az embereket, hogy csinálják ezt. Másrészt ez az egész dohányzás és annak káros hatásai megihletett egy új fajt, ami ugye a füstüdős, és harmadrészt ez a csatorna nem csak a gyerekeknek fog szólni, hanem majd az idősebb korosztályoknak is, mint humor, vagy történet, vagy témai szempontjából. Szóval majd számítsatok a jövőben olyasmi karaktereknek, akinek függőségei vannak, vagy nem heteroszexuális. És már elérkeztünk a videónak a végére. Köszönöm, hogy a végignéztétek, és remélem, hogy nem volt túl halk a videó számotokra, illetve érthető volt, amit mondtam ebben a videóban. Hogyha netán kicsit fura lenne a hangom a videó vége felénél, az azért van, mert addigra már ott már egy kicsit megfáztam. Nyugalom, jól vagyok, csak ki kell gyógyulnom belőle. Legközelebb találkozunk, addig is, sziasztok!